Az érettségiző évfolyamhoz szólok. Hozzátok, akik keményen megdolgoztatok érte, hogy ma itt lehessetek. Most még nagyobb kihívás vár rátok. A felnőtt élet. Gratulálunk! Fegyelmezetten menjetek be az iskola épületbe! Befelé! Befelé! Gyerünk! Befelé! Gyere az ablaktól! Kuporodjatok le! A fal felé! Le a fejet mindenki! Fejet védeni! Maradj úgy! Fejet le! Add a kezed! Oda nézd mekkorák! Gyerünk már! Nyomás! Na mi van? Újra fejlődik. Mi történt? Apa, gyere értünk! Ránk omlott a gyárépület és ömlik be ránk a víz! Oda kell mennem, elvinnének. Indulunk! Jön egy újabb! Szóval maguk mind ebből élnek. Ők futnak, én figyelek. Jézusom, vigyázz! Basszus, ez közel volt! Nézd a szőrömet! Készülj! Nem működnek a szirének. Ha arra megy a tornádó, nem fogják megtudni. Figyeljétek, szétválik! 2, sőt 3, 4! Jézusom, hány van itt? Kapaszkodj! Istenem! Mert jön. Viharkutató meteorológus vagyok. A nyár. A valaha volt legnagyobb tornádó fel tudja fogni. Utolsó nagy menete. Vigyázat!